A 71. Zsoltár. Te benned reméltem, Uram, meg ne szégyenüljek örökké. Igazságosságodban szabadíts meg, és ragadj ki engem, hajtsd hozzám füledet, és szabadíts meg. Légy nekem menedék szirté, és megerősített házzá, hogy megszabadíts, mert erősségem és menedékem vagy te. Istenem, ragadj ki engem a bűnös kezéből, és a törvény ellen cselekvő és a gonosz kezéből. Mert te vagy az én reménységem, Uram, Uram, reménységem ifjúságomtól fogva. Rád támaszkodtam születésem óta, anyám méhétől fogva te fogadtál el engem. Dicséretem neked szól szüntelen. Mint egy csodává lettem sokaknak, és te vagy az erős segítő. Teljék meg az én száma te dicséreteddel, egész nap a te nagyságoddal. Ne vessel engem az öregség idején, ha majd elfogy az erőm, ne hagyj el engem. Mivel ellenségeim mondták nekem, és akik lesték a lelkemet, együtt tanácsokat tartottak mondván, Isten elhagyta őt, üldözzétek és fogjátok előt, mert nincs, aki kiragadja. Isten, ne távozz el tőlem, Istenem, az én segítésemre siess. Szégyenüljenek meg, és fogjanak el lelkem ellenségei. Szégyen és gyalázat borítsa azokat, akik bajt keresnek nekem. Én pedig mindig reménykedni fogok, és megtetézem minden dicséretedet. A szám hirdetni fogja igazságosságodat, egész nap a te szabadításodat, melyeket megszámlálni nem tudtam. Rátérek az Úr hatalmas tetteire, Uram, egyedül a te igazságosságodra emlékezem. Istenem, tanítottál engem ifjúságomtól fogva, és mostanáig hirdetem a te csodálatos dolgaidat. És az öregségig és a megőszülésig, Isten, ne hagyj el engem, míg csak hirdetni fogom a te karodat minden nemzedéknek, mely eljövendő. A te hatalmad és a te igazságod, Isten, fölhat a magasságba, aki hatalmas dolgokat cselekedtél. Isten, ki hasonló hozzád? Mennyi szorongatást és bajt mutattál nekem, de ismét életre keltettél, és a föld mélyéből újra visszahoztál engem. Megsokasítod az én nagyságomat, hozzám fordulsz, és megvigasztalsz engem. Mert én is hálát adok neked, lanttal a te igazságodért, Istenem. Zsoltározok neked hárfával, Izrael szentje. Újjongani fognak ajkaim, amikor énekelek neked, és a lelkem, melyet megváltottál. De a nyelvem is egész nap elmélkedik igazságosságodról, ha majd megszégyenülnek és pirulnak, akik rosszat akarnak nekem. A 72. Zsoltár, Salamoné. Isten, ítéletedet add a királynak, és igazságosságodat a király fiának, hogy ítélje a te népedet igazságosságban, és a te szegényeidet ítéletben. Hozzanak a hegyek békességet a népnek, és a dombok igazságosságot. Megítéli majd a nép szegényeit, és megszabadítja a szükölködő fiait, és megalázza a rágalmazót. És megmarad a nappal és a hold előtt, nemzedékről nemzedékre. Leszáll, mint az eső a pázsitra, és mint a földet megöntöző zápor. Virágozni fog az ő napjaiban az igazságosság és a béke bősége, amíg elvétetik a hold. És uralkodni fog a tengertől a tengerig, és a folyótól a földkerekség határáig. Leborulnak előtte a puszta lakói,
és ellenségei a földet fogják nyalni. Tarzisz és a szigetek királyai ajándékokat ajánlanak föl, az arabok és Sába királyai adományokat hoznak. És imádják őt az összes királyok, az összes nemzetek szolgálni fognak neki. Mert megszabadítja majd a kiáltó szükölködőt, és a szegényt, akinek nem volt segítője. Megszánja a szegényt és a szükölködőt, a szegények lelkét megszabadítja. Az elnyomásból és az erőszakból megváltja az ő lelküket, és drágalátos lesz a vérük előtte. És élni fog, és adnak neki Arábia aranyából, és imádkoznak érte mindig. Egész nap áldást mondanak neki. És bőségben lesz a gabona a földön, és hullámzik majd a hegyek tetején. Gyümölcse, mint a Libanon, és virágzik a városból, mint a föld növényzete. Legyen áldott az ő neve örökké, a nap előtt megmarad az ő neve. És megáldatnak ő benne a föld összes törzsei, és az összes nemzetek magasztalni fogják őt. Áldott az Úristen, Izrael Istene, aki egyedül művel csodadolgokat. És áldott az ő fölségének neve mindörökké, és betelik az ő fölségével az egész föld. Úgy legyen, úgy legyen. A 73. zsoltár, Ászáfé. Milyen jó az egyenes szívűekhez Isten, Isten azokhoz, akik tiszta szívűek. Az én lábaim pedig majdnem megindultak, léptei majdnem megsokasodtak. Mert föllobbantam a dicsekvők miatt, a bűnösök békéjét látva. Mert számukra nincsenek akadályok, egészséges és kövér az ő hasuk. A halandok nyomorúságában nincsen részük, és az emberekkel nem ostoroztatnak. Ezért, mint egy nyakék rajtuk a gőg, és ruhaként borítja őket az erőszak. A gonoszságuk türemkedik, mint a háj, árasztják a szív gondolatait. Gunyolódtak és gonoszságot szóltak, a magasból gonoszságot beszéltek. Az égből szól az ő szájuk, és a nyelvük bejárta a földet. Ezért a magasban ülnek, és az áradó vizek nem érik el őket. És mondták, hogyan tud az Isten, és vajon van-e tudás a magasságosban? Íme, ezek a bűnösök és bővelkedők a világban megsokasították a gazdagságot. És mondtam, tehát ok nélkül tisztítottam meg a szívemet, és mostam ártatlanságban a kezeimet. És megostoroztak egész nap, és a fenyítésem reggelenként. Ha azt mondanám, úgy beszélek, mint ők, íme, elárulnám a te fiaid nemzetségét. És elgondolkodtam, hogy megismerjem ezt. Vesződtség volt a szemeim előtt, mindaddig, amíg bementem Isten szentélyébe, és megértettem az ő végüket. Valójában csúszós helyre tetted őket, letaszítottad őket a romlásba. Mennyire elhagyatottá váltak. Hirtelen vesztek el, elpusztultak a rettenettől. Mint az ébredőnek az álmát, Uram, fölserkenvén megveted azoknak képmását. Mert elkeseredett a szívem, és szúrtak az én veséim, és én oktalan lettem, és nem tudtam. Mint egy esztelen állat, olyan lettem nálad. Én azonban mindig veled vagyok, megtartottad az én jobb kezemet. A tanácsodban vezetsz majd engem, és azután dicsőséggel fölveszel engem. Mert ki van számomra az égben, és ha veled voltam,
semmit nem akartam a földön. Elalélt a testem és a szívem. Szívemnek Istene, és örök részem az Isten mindörökre. Mert íve, akik eltávoznak tőled, elvesznek. Elpusztítottad mind, akik elhajolnak tőled. Nekem pedig jó az Istenhez ragaszkodnom, az Úristenbe vetni reményemet, hogy hirdessem minden cselekedetedet Sion leányának kapuiban. A 74. Zsoltár, Ászáfé. Miért vetettél el Isten végleg, haragudott meg a te dühöd legelőid juhaira? Emlékezzél a te gyülekezetedre, melyet kezdettől fogva birtokoltál. Megváltottad örökségednek vesszejét, Sion hegyét, amelyen lakoztál. Emeld lépteidet az örök romokra, mindent elpusztított az ellenség a szentélyben. Akik gyűlöltek téged, a te gyülekezeted közepette ordítottak, zászlóikat kitűzték jelül. Olyannak látszottak, mint a fejszét magasban villogtatók a sűrű erdőben. Ajtóit mind kivágták, fejszével és bárddal hasogatták. Földgyújtották tűzzel a te szentélyedet, a földig gyalázták nevednek hajlékát. Mondták a szívükben, nyomjuk el őket mind. Isten minden gyülekezetét elégették a földön. Zászlóinkat nem látjuk, bár nincs próféta, és nincs közöttünk, aki többet ismerne. Meddig fog szidalmazni Isten az ellenség? Az ellenfél végleg megveti nevedet? Miért fordítod el a kezedet, és tartod öledben a te jobbodat? Isten azonban a századok előtt a mi királyunk, szabadításokat művelt a föld közepén. Te választottad ketté erőddel a tengert, megszorongattad a sárkányok fejét a vizekben. Te zúztad össze a Leviátán fejét, s adtad eledelül a tengeri szörnyeknek. Te fakasztottál forrásokat és patakokat, te szárítottál ki állandó folyókat. Tiéd a nappal, és tiéd az éjszaka, te alkottad a világítókat és a napot. Te szabtad meg a földnek minden határát, a nyarat és a telet te formáltad. Emlékezzél meg erről, az ellenség szidalmazta az urat, és az oktalan nép vetette meg a te nevedet. Ne add a vadállatoknak a neked hálát adók lelkét. Szegényeid lelkéről ne feledkezzél meg végleg. Tekints a szövetségre, mert telve vannak e földnek rejtek helyei az erőszak sátraival. Ne térjen vissza megszégyenülten az alázatos. A szegény és a szükölködő dicsérni fogja a te nevedet. Kelj föl, Isten, és ítéld meg ügyedet. Emlékezzél a szidalmakra, melyek az oktalanoktól érnek egész nap. Ne felejtsd el ellenségeid szavát, ellenfeleid sokasága mindig növekszik. A 15. fejezet. A szelíd felelet megtöri a haragot, a kemény beszéd dühös haragot kelt. A bölcsek nyelve csöpögteti a tudást, az oktalanok szájából bugyog az ostobaság. Az Úr szemei mindenütt szemlélik a rosszakat és a jókat. Az engesztelő nyelv az életnek fája, de kétértelműsége összetöri a lelket. Az oktalan kineveti atyának fegyelmét, aki pedig megtartja az intelmeket, okosabb lesz. Az igaz házában bőséges a gazdagság, és a gonosz gyümölcseiben zűrzavar van. A bölcsek ajkai széthintik a tudást, az oktalanok szíve nem lesz egyenes.
A gonoszok vágó áldozatai utálatosak az Úrnak, az igazak fogadalmai kedvesek neki. Utálat az Úrnak a gonosz útja, aki az igazságosságot követi, azt szereti. Rossz a figyelmeztetés annak, aki letér az útról, aki az intelmeket gyűlöli, meg fog halni. Az alvilág és a pusztulás az Úr színe előtt van, mennyivel inkább az emberek fiainak szívei. Nem szereti a csufolódó azt, aki őt dorgálja, nem is jár a bölcsek közé. Az örvendező szív földeríti az arcot, a lélek keserűségében elfogy a lélegzet. A bölcs szíve a tanítást keresi, és az oktalanok száját az ostobaság élteti. A szegénynek minden napja rossz, a vidám szívű, mintha szüntelenül lakomázna. Jobb a kevés az Úr félelmével, mint nagy kincsek aggódással. Jobb a kimérve kapott zöldség szeretettel, mint a hizlalt borjú gyűlölettel. A haragvó férfi veszekedéseket támaszt, aki türelmes, csillapítja a vitákat. A lusták útja, mint a tövises sövény, a serények útja elegyengetett. A bölcs fiú megörvendezteti atyát, az ostoba ember lenézi anyját. Az esztelen számára öröm az ostobaság, az okos férfi irányítja a lépteit. Szétszélednek a gondolatok, ahol nincs tanács, ahol pedig több tanácsos van, megszilárdulnak. Örvendezik az ember szájának feleletében, és az alkalmas beszéd a lehető legjobb. Az élet ösvénye odafönt van a művelt férfinak, hogy kitérjen az odalent lévő alvilág elől. A gőgösök házát lerombolja az Úr, és megerősíti az özvegy határa.